Sziasztok, itt vagyunk ismét, és ismét kérdésekre fogunk válaszolni, amit küldtetek nekünk a Facebookon és Instagramon. Jöjjön az első kérdés. Mi történik, ha egy kulcsfigura lebetegszik, megsérül közülüttek, és nem tud a porondra lépni, vagy ha egy állattal történik ugyanez, esetleg megmakacsolja magát? Hát igen, szóval a színházban van több szereposztás, a cirkuszban sajnos ilyen nincs, hogyha egy artista lesérül, akkor nagyon nehéz pótolni. Nyilván mondjuk egy csoportszámnál, hogyha egy akrobata kiesik, akkor a többiek próbálják pótolni. Hogyha ez egy ilyen szólószám, egy zsonglőr vagy egy levegőprodukció, akkor ugye van, hogy néha kiesik egy produkció. Ha egy állattal történik valami, mondjuk egy lóval, hogy lesántul, ugye mondjuk egy 8 lóból álló produkcióban, ez nagyon meg tudja borítani a rendet, és nagyon nehéz mondjuk csak 7 lóval bemutatni ezt a produkciót, úgyhogy azért ezek így tudják nagyon nehezíteni az életünket, de hál' Istennek kevés ilyen eset van. Jöjjön a következő kérdés. Melyik városban szerettek lenni a legjobban? Na hát ez egy nagyon jó kérdés, hiszen ha most ezt elmondanám nektek, vagy egy várost említenék, akkor biztos, hogy jönnének a kommentek, hogy miért azt mondtam, és miért nem másik várost mondtam. Hogyha ki kéne emelni várost, akkor Balatonellét mindenképpen kiemelném, hiszen az a második otthonunk, és most már 28 éve minden nyáron Balatonellén vagyunk, úgyhogy Balatonellét mondhatom az egyik kedvenc városunknak, de szinte mindenhol szeretünk lenni. Jöjjön a következő kérdés. Mennyi idő, mire egy teljesen új előadást összeraktok? Hát ez általában 2 hét szokott lenni a próbák folyamata. Először felépül a sátor, a fényeket, a hangtechnika összeáll, és utána elkezdődnek a próbák. 2 hét az ugye a teljes idővallum, maga a próbák az egy 5-6 napot szokott igénybe venni, de miután elindulnak az előadások is, 1-2 hét után még jobban összerázódnak a produkciók. Következő. Hogy telik egy teljes napotok? Hát ezt, hogyha most elkezdeném nektek mesélni, akkor lehet, hogy holnap reggelig mesélném nektek. Van a Safari Park Richter oldalán egy videó, amit idén májusban készítettünk, és a teljes napomat bemutatja, amikor szafariba is vagyok, és a cirkuszba is, úgyhogy javaslom, hogy menjetek fel a YouTube csatornánkra, kövessetek be minket, és nézzétek meg ezt a videót. Ha nem lenne cirkusz, mit csinálnál? Hát ugye, ha most nem lenne cirkusz, akkor valószínűleg Safari Park igazgató lennék csak, de ugye előtte teniszeztem is, úgyhogy lehet, hogy tenisz edző lennék, vagy valahogy az állatokkal foglalkoznék, de a cirkusz úgy érzem, hogy a véremben van, és hál' Istennek a cirkusszal foglalkozok. Na, egy utolsó kérdés. Nézzük, a külföldi vendégművészeknek hogy tetszik Magyarország? Hát általában nagyon szimpatikus Magyarország, nekik nagyon szeretik az itt töltött időt, felfedezik a különböző városokat, Balatonon szinte ők is nyaralnak, este egy előadást tartanak, úgyhogy ez is egy pozitívum, amiatt a sztárartisták szeretnek eljönni a Magyar Nemzeti Cirkusz turnéjára. Köszönöm a kérdéseket, és jövünk még videókkal, sziasztok!